Sziasztok! Megnézzük, mi a helyzet az Excel. Mit tudhatunk meg arról, hogy hogy van ő, mit lehet, vagy mit csinál, mind gondolkodik, egyáltalán hogy van az élete. Gondol-e még rátok? Valami érzések vannak-e még benne irányatokba? Úgyhogy ilyenek lesznek a kérdések. És lássunk is hozzá. Nézzük meg, hogy mit tudhatunk meg az X-ről, mi van vele most, hogy van ő, mit tudhatunk meg az X-ről. Mit tudhatunk meg az X-ről, mi a helyzet vele? Úgy látom, hogy nagyon határozottan tervezgető időszakában van. Vagy azért, mert a vágyai azok nem egészen úgy teljesültek, ahogy szerette volna, és szeretné, hogyha ezek a vágyak mégis valahogy hangsúlyt kapnának az életében, vagy azért, mert a korábbi tervei nem jöttek össze, és mégis ott van benne az a vágy, ami már korábban is őt különböző tervek kovácsolására ösztökélte, mégsem jöttek össze, de nem adja fel. Na és akkor megnézzük azt, hogy mit jelent itt a veszteség. Ezt, hogy nem adja fel, vagy egyszerűen csak a vágyai megélése hajtják ennyire. Lássuk itt a veszteséget, hogy mit tudhatunk meg erről még pluszban. Elképzelhető, hogy mind a kettő igaz, amit az előbb érzékeltem, méghozzá úgy, hogy a vágyai esetleg egy olyan személyre irányulnak, aki hát mondjuk így bizonyos szempontból nem üti meg azt a mércét, vagy nem elég független és szabad ahhoz, hogy kapcsolódhasson hozzá, más szempontból viszont nagyon is értékes az ő számára. Tehát itt egy olyan kettősséget érzek, és itt akkor ez az első variációra vonatkozik, amit mondtam, tehát hogy a vágyai azok nem akarja elengedni a vágyainak a megélését, pedig reálisan valahol azt látja, hogy ez a személy, akire ő most itt gondol, azzal kapcsolatban hát nem azt hozza, amit ő szeretne. Másik esetben pedig a megjósult terveinek az újra gondolásával van elfoglalva. Ez is kapcsolódik egy olyan személyhez, aki esetleg szerepet játszott abban, hogy ezek a tervek megjósultak, és akár ezek a dolgok, ami miatt meghiúsult ez a terv, ez kapcsolódhatnak az anyagi világhoz, és akkor itt mindent is beleértek, a pénzügyekhez, az anyagi dolgokhoz, és egyébként pedig a hétköznapi megélésekhez is, például hétköznapi szokásokhoz is, és itt ez jelenthet ez a személy azt a valakit is, akivel ő most él, akinek esetleg szerepe volt abban, hogy ezek a korábbi tervek, remények meghiúsultak. Na nézzük még itt, mit tudhatunk meg az üzenetről. Az üzenettel kapcsolatban milyen egyéb információ jön. Elképzelhető, hogy olyan jellegű változások is történtek, így az elmaradt üzenet hatására, vagy benne a vágyainak az átalakulása kapcsán, amelyek nagy jelentőségűek, és amelyeket korábban ő nem is beszélt róla, mert nem is tudott róla,
vagy éppenséggel hülyeségnek gondolta, és olyan, mintha most ennek akarna hangot adni azoknak a dolgoknak, amit ő korábban hülyeségnek értékelt, mert, mert mégis nagyon-nagyon erős itt a vágy benne, és ez a mozgató rugója az ő életének, úgy látszik pillanatnyilag. Na megnézzük akkor, hogy ez rád irányul ez a vágy, vagy valaki másra, mert ez eddig nem derült ki. Úgyhogy megnézzük akkor azt, hogy milyen gondolatai vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatosan. Mit gondol ez az ex a nézővel kapcsolatosan? Milyen gondolatai vannak az exnek a nézővel kapcsolatosan? Milyen gondolatai vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatosan? Hát vannak. Hát nem kevés gondolata van. Olyan, mintha titokban imádkozna azért, hogy valami történjen köztetek, ugyanakkor pedig ez benne egyfajta konfliktust eredményez. És akkor itt most megállok ezzel kapcsolatosan, mert néha vannak olyan kommentek, hogy amit itt mondok én, vagy a másik csatornán a másik, azok eltérnek egymástól. Hát persze, mert ez teljesen más energiát olvas ő, ugyanis minden egyes személy teljesen más energiát hordoz. Ennél fogva nem tudjuk ugyanazt olvasni, ha a másik energiára kapcsolódunk rá. Tehát ez a kollektívnek, a kollektív olvasásnak ez a úgymond hátránya, hogy egyáltalán nem biztos, hogy éppen a hallgatónak a hallgató energiájához kapcsolódik ez, amit mi olvasunk, ezért itt teljesen eltérő energiák is jöhetnek, és erre javaslom, hogy ha ez tényleg érdekel bárkit, hogy működik ez az egész, az olvasás és minden, ami körülöttünk van, az egész létezésünk hogy működik, hát javaslom, hogy ez ügyben különböző elmélyedéseket. Én nálam is lehet jelentkezni ilyen kurzusra, ahol erről a világ működéséről tudunk beszélgetni, mert hogy nagyon-nagyon fontos lenne, hogy tudjuk, hogy működik a világ, hogy az életünk nem arról szól, amit mi megélünk minden nap. Egyáltalán nem, az csak egy ilyen mellék ága annak a nagy mindenségben betöltött szerepünknek, és mi a teremtő csodálatos alkotása vagyunk, különleges feladatokkal, különleges tervekkel, amit hoztunk, érkeztünk ebbe az életbe, és nem azzal a céllal, hogy szenvedjünk, hanem ezt sokkal inkább a jó megélése lehetőséget kódolták be előre, csak ha nem ismerjük, hogy hogyan működik a világunk, akkor nem tudjunk azt szerint élni, és nem tudjuk a jót kivenni. Az olyan, mintha lenne egy tál tele gyümölccsel, és akkor az egyik gyümölcs az kicsit férges, és el van fordítva, és nem látjuk, a másik nagyon férges. Mi választunk belőle, de ha nem tudjuk, hogy mi a szabályrendszere, hogy hogyan lehet választani ebből a tálból, akkor elképzelhető, hogy mindig a férgese jut nekünk, és nem tudjuk a tökéletes szép példányokat kiszedni. De ez csak azért van, mert nem tudjuk a szabályrendszert. És én elég független és szabad szellemű lény vagyok, de ettől függetlenül van a világ mindenségnek szabályrendszere, amit mindenkinek kötelező megtanulni és betartani, és enélkül nem lehet. És itt van ő is, titokban, elhagyott, mert hogy ex.
elhagyod, de titokban ő imádkozik érted. És ezzel tulajdonképpen saját magával szembe kerül. Mert hogy ő nem ismeri a világ mindenség szabályrendszerét. Ő sem ismeri. Nem ismeri azt, hogy az itt jelen esetben azon kellene gondolkodnia, hogy melyik az erősebb benne. Ez az önmagával vívott küzdelem, vagy ez az imádság, hogy ő mennyire szeretne te veled lenni, vagy mennyire jónak éli meg a veled való kapcsolódását. Nem tudja azt, hogy mivel nem ismeri a szabályrendszert, nem tudja azt, hogy ez nagyon fontos feladatot hoz az ő számára elő, ami meg van tervezve, és ezzel neki dolga lenne. És mivel ezeket nem tudjuk, ezeket a szabályrendszereket, mert nem ezt tanítják sehol, és akkor nem részletezem, hogy hol taníthatnák, illetve nem erről beszélnek a hétköznapokban, ezért nem vagyunk vele tisztában. Pedig ez az egyetlen, ami segítene abban, hogy mi mindenkinek, minden egyes személynek és kollektíven is csodás életünk legyen, hogyha ezt a szabályrendszert ismernénk és betartanánk, és ennek mentén élnénk az életünket. Persze ehhez elég sok mindent másképp kell szemlélni, mint ahogy eddig tettük, és ő neki is szerintem ezért van itt benne ez a konfliktus, mert valahol ő ezt érzi, hogy ugyan imádkozik, és vagy te a tökéletes számára, és ez valahogy ütközik az ő egyéb dolgaival, és emiatt van benne ez az eltérés. Ha megnézzük, akkor mi ez a bosszúság. Miért van benne ez a nagy küzdelem, és ez a nagy ellenállás, ez a nagyon-nagyon lehetséges, hogy a múltban egy múltban megszakadt kapcsolat, egy múltbeli kapcsolat az, amihez viszonyít téged, vagy a veled való kapcsolatát, vagy az is lehet, hogy amikor múltban ti együtt voltatok, akkor az egy nagyon is jól működő dolog volt, csak hiányzott a kitartás valakinek a részéről. És ez megint oda tudok kapcsolódni, hogy itt amikor a kitartás, az elköteleződés hiánya szóba kerül, bárhol és bármikor, akkor mindig arról van szó, hogy itt jó lenne, ha ismernénk a világ mindenség szabályait, néhány alapvető szabályt, amelyek sokkal fontosabbak, mint az, hogy minden PIN kódot megjegyezzünk például. Tehát, hogy így sokkal fontosabbak tőle. De nem ez történik, mert hogy nem ezt tanítják nekünk. És megnézzük akkor, hogy miért van itt a tolvaj. A tolvaj miért van itt? Hát, igen, azért imádkozik titokban, mert annyira szeretné azt az érzést újra megélni, amit veled megél, amikor ti együtt vagytok. Annyira jól érezte akkor magát, és annyira jól érzi magát, ha csak erre gondol. Ellenben, ha ő magába néz, akkor ürességet él meg. Akkor olyan értelmetlenné válik az egész. És tulajdonképpen ez az, ami miatt ő titokban imádkozik, hogy teljesüljenek a vágyai. És ez az, ami miatt ő benne konfrontáció alakul ki, a saját belső küzdelem az iránt, hogy ezt én nem kívánhatom. Hát ő már a múlt. Hogy én nekem van másik társam, én ezzel így nem lehetek. Szóval ez a kettősség az, ami megnyilvánul nála, és akkor a gondolatai szintjén, és akkor megnézzük, hogy milyen érzések vannak benne irányodban. Hát itt már láttuk azért, de nézzük meg, hogy ez az ex hogyan érez a néző iránt, milyen érzések vannak benne, milyen
Mit érez iránta? Mit érez a néző iránt? Hát egyes esetekben olyan nagyon erős köteléket érez, szinte elszakíthatatlan köteléket érez, más esetekben pedig ezt a köteléket ő nagyon rosszul éli meg, mert hogy tehát van egy csoport, aki itt a nézők között, akinek az exe az úgy éli meg, hogy nem tudom, hogy miért nem lehet, vagy nem tudom őt elfelejteni, a másiknál pedig egészen más megélésből, hogy én annyira szeretném elfelejteni, de miért van még mindig itt? Menjen ahova akar, szóval miért nem megy már? Ez a két véglet mutatkozik, de mindenképpen itt az látszik, hogy ez nem egy egyszerűen elvágható kötelék, amit az ő érzései szerint. És valami miatt még félelem is van benne a kettőtökkel kapcsolatban. Na, nézzük, mi az a féltékenység. Mi az a féltékenység? Hát itt tulajdonképpen az is benne van, hogy ő nem tudja elengedni ezt a kettőtök kapcsolatát, ugyanakkor pedig azért az a félelem is ott van benne, hogy mi van, hogyha elengedem, és akkor nem találok többet ilyet. És bár lehet, hogy van neki most társa, de ez ugye gyakran nem azt jelenti, hogy az a társa az első számú pár vagy társa számára, hanem az pont annyit jelent, hogy most éppen vele van. De itt érzelmileg meg azt éli meg, azt a félelmet éli meg, hogy mi van, ha nem lesz részem többet ilyenbe. Mi van, hogyha ezt így eldobom magamtól, vagy elengedem magamtól, akkor már nem lesz többet ilyen lehetőség a számomra. Amíg megkérdezzük itt a hamisságot az érzések tekintetében, hogy mi az a hamisság. Hát ez az, amit leplezni is próbál magában, és ami már a legelején is kijött, tehát az vissza tudok arra csatolni, hogy ez a vágy, amivel ő nem tud mit kezdeni, az hatalmas, az annyira elhatalmasodott rajta, hogy hiába próbálkozik, és hiába viszonyul így vagy úgy a kapcsolat megszüntetéséhez, rá kell döbbennie az, hogy nem tudja ezt lezárni, nem tudja elvágni azt a köteléket, ami kettőtök között, azt a láthatatlan köteléket, ami kettőtök között van, és ő ezt éri meg érzéseiben. Lehet, hogy mást kommunikál, lehet, hogy tulajdonképpen bizonyos szempontból még szerencsésnek is érzi magát, hogy nem veled van, mert hogy esetleg annak a kapcsolatnak, ahol most éppen van, akinél ez jöhet szóba, ott megvannak a maga előnyei is, viszont mégiscsak az látszik, hogy ott nagyon nem jól érzi magát, és erre most is kijött ez a félelem, meg az előbb is itt volt az, amikor ő nagyon üresnek és magányosnak éli meg az életét nélküled. Nézzük akkor, hogy hogyan alakul a következő egy-két hét ennek az ex-nek az életében, mire számíthat a néző ettől az ex-től a következő egy-két hétben, mi az, amire számíthat a néző, mire számíthat tőle. Mire számíthat a néző?
Ez alapján én így elsőre azt mondanám, hogy érkezik. Valamilyen módon ismét megjelenik az életedben, de megnézzük, hogy mi ez az utazás, hogy hogyan. Mindenképpen úgy jön, hogy az még ha neked örömteli is lenne, akkor is valamiféle fájdalmat okozna, hogyha ő megjelenik, és ez innentől kezdve rajtad múlik, hogy megengeded neki azt, hogy ő tényleg bevágtasson az életedbe újra, vagy pedig inkább nem. Mert ez alapján én nem azt látom, hogy ő itt végleg szeretne maradni, egyelőre csak az látszik, hogy belovagol, és akkor megnézzük még itt a látogatást is, hogy arról mit tudhatunk meg, hogy milyen hosszú lesz, vagy milyen lesz ez a látogatás. Itt elképzelhető, hogy egyeseknél ez csak lelki síkon valósul meg, főleg azoknál, akiknél van valamiféle lelki kapcsolódás is, tehát hogy ahol működik egymás közt ez a lelki, mondjuk így hogy is mondják ezt, amikor egymással akár telepatikusan is tudnak beszélgetni. Tehát van, ahol úgy is megvalósulhat, de mindenképpen az látszik, hogy ő nem biztos, hogy maga mögött tudja hagyni a múltját, a múlt értékeit, és lehetséges, hogy nem felvállalással érkezik, ha érkezik újra, és akkor ezért volt ott az előbb, hogy rajtad múlik, hogy eldöntsd azt, hogy beengeded így is az életedbe, hogyha csak arra azért jön, hogy felkavarjon téged, vagy pedig még mielőtt belépne előtte azt mondod, hogy az ajtó előtt le kell törölni a lábunkat, és mindent, amit máshol összeszedtünk, azt kínhagyjuk, és csak azt hozzuk be a lakásba, ami tiszta és szép, és ehhez mind neked, mint lakástulajdonosnak, a te életedben te vagy a lakástulajdonos, te ezt megteheted bármikor, bárkivel szemben. Ezt ilyen angolból átvett ilyen nagyon szép izékkel határhúzásnak jelenti, de valójában erről van szó, hogy mindenki életében ő a lakástulajdonos, és ő dönti el, hogy kilépheti át a küszöbét, és milyen módon beengedi-e sáros cipővel a szép szőnyegre, vagy azt mondja neki, hogy kívül húz le, és fertőtlenítsd le magadat. Ez mindenkinek a saját döntése, és az esetben az is a mi döntésünk, hogyha megengedjük, hogy ő mindenféle kérdezés nélkül berohanjon az ő maga stílusában, mert akkor ki kell tessékelni egyből. Tehát, hogy valahogy így kell elképzelni, hogy nekünk ez a saját életünkért a felelősség. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót. Remélem, hogy nem olyan nehéz döntés lesz ez, mint amit itt most végletként felvázoltam. És remélem, hogy sokatoknak jól alakulnak majd a következő időszaknak a dolgai. Köszönöm a kommenteket is, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!